Szép tiszteletet láthattunk, vigyáznak egymással a versenyzők, reméljük továbbra a sportszerű küzdelem. Lesz első négy Bence, második Simon Andrés, harmadik osztasz. És a Bence rámadó olyan, hogy kívánat, ez már is két pozícióba kerül, meg és Simon Andrés az élen osztasz, a második Gang Bence osztasznak már be is szúr, Simon Andrés az élen. Gang Bence szeptemberben tagja Európai Autóságot jár, tagja srácok szüneikben. Visszatúszott a negyedik helyre első Simon és második osztasz. Várd meg. Még a kicsit is jó, most mehetsz. Vigyázz Zsolti az első, meg a második is az osztott is engedve, Vitány Zsolti légy szíves, a másodiknak a köszönöm, ő meg a harmadik lesz a zöld autó. Budavári Pisti nem sokára utolér majd az első, még az vízletől nyugodtan, csak majd figyelj, hátulról érkezik az első nem sokára. Előbb az első. Pisti, engedtek meg. 2 minutes into this race, and the running orders 2, 3, 1, Osztasz az első. 4, 5, 7, 9, 8, 10. Papi és Ellen, az első barra fölöltetek, légy szíves engedtek őket. Az az első volt Papi, akit fölöltél. Utána pedig az első, és utána a második, őt is engedtek, köszönöm. Utána a harmadik jön az UV autóban, meg a Bence negyedik. Figyeljetek majd egymásra. Simon és az élet második, Kovács Miklós, a harmadik, Kocsis Peti, negyedik Gang Bence. Osztasz visszatúszott az ötödik helyre. A hárman felfej mellett nagyon szépen autóznak. Várd meg, Bence, és várd meg. Köszönöm. Közben az osztasz feljött, és bekapcsolódott a küzdelembe. Simon Andrés egy félrejeles nyelvője van. Őt követi Kocsis Peti. Jó, még 1 perc, 40 másodperc van hátra a futamból. Leggyorsabb, hogy Simon Andrés 13-11, után Kocsis Peti 13-21. Gang Bence 13-05-ben leggyorsabb. Budaörzön légy szíves, engedd el a Bencét, lekörözött. Jó, köszönöm. Jó, közben az élet elzárkozott a magra. Simon Andrés mellé egy pillanatra átvette a vezetésbe, most újra Simon Andrés az élet. Második, harmadik osztasz. And the running order is 2, Utána Pitullis, Gang Bence. 3, 1, 5, 7, 9, 10, 8. Ellen, légy szíves, hogy az első neked előtte. Jó, akkor itt is, köszönjük szépen. 40 másodperc van hátra a futamból, akkor kibírlem még az ilyen autózós valamit is. 30 seconds riders. Készfelér autó, légy szíves, figyeljetek, Kismarbi is kapja az első pontot utolérni. Köszönöm, ő is jó. Meg még az osztasz jön majd. Budavári, légy szíves, Pisti az első, jó. Papi az első fog utolérni. Légy szíves, engedd el majd. Köszönjük szépen. Második is. Pisti a második, ez a Budavári. Osztasz lát meg, légy szíves. Várj meg, jó, van ez. 9,
The finishing order was 2, 4, 3, 1, Köszönjük szépen, 6, szép versenyt 5, láthattunk. 7, 9,